Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Mindenki már megszokhatta, hogy karácsony előtt megköszöntjük szépkorú lakóinkat. Megköszönjük nekik, hogy még velünk vannak, hogy segítenek bennünket, hogy a tapasztalataikkal segítenek, és odafigyelnek ránk, tanácsokat adnak, és eljönnek a körünkbe, hogy megünnepeljük őket. Ugye a tiszteletbeli kísértségieket is meghívjuk ilyenkor, akik még mindig falunapkor segítenek, és a körömmel látjuk, hogy még azért a kísértségi asszonyok is itt tudnak jönni, és ugye az az egy szem férfi, aki már tavaly is itt volt. Az idei évet egy kicsit másképp terveztem, meghívtam a hivatal dolgozóit, illetve a közmunkásokat is, úgy gondolom, hogy ők is a faluért dolgoznak, és akkor egyben megköszönjük mindenkinek, hogy ezt az évet velünk töltötték, és a testület tagjai is itt vannak, bocsánat, Kittike, most vettelek észre, Józsi, a testület tagjait is meghívjuk, és tényleg igyekszünk azokat az embereket köszönteni, akik ebben az évben valamit tettek a falunkért. Nagyrécsei gyerekek, akik között vannak is récseiek is, eljöttek közénk, és egy ünnepi műsort fognak adni. Előtte Kocsis Edit, aki a kultúrának a fellegvára itt a településen, és nagyon-nagyon fantasztikus és jó programokat szerveztek időseknek, gyerekeknek, mindenkinek. Ő fog először egy verset elmondani. És miután a gyerekek szerepeltek, és az Edit elmondja a verseit, következik egy kis ebéd, megköszönjük mindenkinek még egyszer az évet, és lesz egy meglepetés is, amiről az Edit sem tud. Úgyhogy nem kell elsietni. Megmondom őszintén, Mariska néninek volt egy kérdése hozzám, szomszédasszonyomnak, és miután valamit nagyon kért, teljesítettük a kérését, úgyhogy lesz ma még egy kis meglepetés. Úgyhogy én most át is adnám a mikrofont Kocsis Editnek, és mindenki fogadja nagy szeretettel ezt a verset, ami most elsősorban a szépkorú lakóknak szól. Hölgyeim és uraim, kedves szépkorúak! Mielőtt a verset elmondanám, szeretnék feltenni egy kérdést. Morzsolnak még kukoricát a faluban? Igen? Igen. Amikor lemorzsolják a szemeket, akkor mi van a kezükben? Tusa? Csuta? Azt is hallottuk már viszont, hogy torzsa, csutka. Na most Horváth István, aki a verset írta, Erdélyből származott, és ott csúszának hívták, tehát senkit ne tévesszen meg, nem a túrós csúszáról fog szólni a vers, hanem a csúszáról, arról a bizonyos torzsáról, csutáról, amiből szerintem gyermekkorukból önök is építettek várat. Könn a jégfogó télsárkány, havat prüszkölt, zúzmaráncolt. Bömbölve járt a bükkerdőn, a házak közt vadul táncolt. Bent duruzsolt a kemence, hangbeszéd közt borsó fejtett. Apu a pucikpadon ült, száraz törőpúzát fejtett. Mintha most is látnám széles vállát, kurta nyakát, nagy bozontos szemöldökét, éles szemét, kemény arcát. Lelkemiként az őserdő, melyben nem járt emberlába, csodálatos ősvilág volt, babonák mesék világa. A mező volt iskolája, a természet a mestere, könyve a nagy csillagos ég, arós betűkkel tele. Ott ültem a lábainál, mesét mondott, azt hallgattam, egy csúszát felén dobott, amiből én tornyot raktam. Nőtt a torony a csúszárból, keresztbe tett boronásan, és ahogy nőtt, büszkeségem kezdett nem férni a házban. Már a mesét sem hallgattam, építettem kábult lázban, már a ház volt a toronyban, és nem a torony a házban. Apu figyel. Munkája közben nézte, hogy rakom a tornyot, majd egy csúszát felém dobott, s a tornyom összeomlott. Csúszatornyom omladékán rettenetes dühös lettem, meg akartam ölni apót.
csak lassan sírni kezdtem. Büszkeségem ott hevert a csuszák alatt összetörve, s megdermedten vártam, hogy most bár a világ összedőlne. Nagyapám az ölébe vett, megcsókolta homlokomat. Add el, ne sírj, kis unokám, ne bánd a csuszatornyodat, telhetetlen vágyaidból építsd te még nagyobbat is, és a sors egy legyintéssel mind ledönti azokat is. Mint apóé, építéssel telik el az egész élet, de hogy a tornyod betetőzd, azt te soha el nem érett. Nem mert bár az égig érjen, vágyaink még feljebb hálnak, s tetőtlen tornyokból hullunk ölébe az ort halál. Látod? A csuszák megvannak. Újra lehet megint rakni. Amit nem kezdhetsz el újra, csak azt szabad megsiratni. A tűzön egy nyers faág sírt, az Eszterhán jégcsaplógott, apró mesélt, én hallgattam, felraktam a tornyot. Vizek felett, népek felett egy nagy csillag, fényt hint eget, zenged eszünk néken, szép csillag. Ez a csillag számára Isten nagy ajándéka, hogy a karácsony mindig hideg. Akár hóval köszön be, akár anélkül. Éjszakáján és hajnalán sohasem jó hontalan vándornak lenni. Hontalan vándorok pedig mindig voltak és mindig lesznek. Kezdve Betlehem éjszakájától, folytatván a sort Andersen Kopenhágáján, a 20. század végének Budapesten keresztül, egészen az idők végezetéig. És mindig lesznek hozzánk hasonló emberek, akiknek a karácsonyi játék után van hova hazamenniük, akik a meleg lakás, meleg ételek és becsomagolt ajándékot várnak. Az emberek az utcán mind a karácsonyra készülnek. Fenyőfáról, ami délután majd feldíszítenek a szobában, a cukorról és a játékokról a szokásnak ajándékoztak. A papa minden évben ígéri, hogy nekünk is lesz egy karácsonyfánk, de eddig sohasem volt. Tegnap este is azt mondta, hogy ma reggel elmegy dolgozni, és a pénzből vesz egy kis fenyőfát. De amikor napkelt, akkor fölkelt, utána siettem, és láttam, hogy balra fordul a sarkon, és nem jobbra. Arra pedig nem a munkahelye van. Régebben, amikor kicsi voltam, a nagymama sokat mesélt nekem. Elmondta Herodes Gyermeke történetét, meg a kicsi Jézusét, aki megszületett, és utána egyből menekülnie kellett a Szent Családba. Tudomám szóról szóra megjegyeztem, nagyon jó volt beülni a kályha mellé a sarokba és hallgatni őt. De aztán elment, és maradt a maga, akit minden este szület kapott. Ha igaz, hogy nem van, és ez nem olyan lesz, mint az összes többi. Az a jön, aki a bánya kezdődik. Hiszen még nem indult el a dolgodra? Eredj az utcára, ott a nyufa a sarokban! De abban a karácsonyban is azt hittem, nem kell kimennem állni. Ki parancsol ebben a házban? Én nap mint nap dolgozni állok. Azt mondom, hogy kimész, veszed a ruhádat és kimész. Megértetted? Apró kék lábak járják a várost. Kérés szól, nyufát vegyenek. Rongyokban járva, kis Jézust várva. A hóban csöplány videreg. Vaskályha lángja játszik a falon. Tálakon már a csirkemel. Festett Betlehem áll az asztalon. Fölhúzós angyal énekel. Szállást keresve vágyik melegre, útra kelt már a Szent Család. Karácsony este, a szél nevetve kíván ma boldog éjszakát. Nagyon minden van, alig jár valaki az utcához. Az emberek mind otthon vannak és ünnepelnek, csak nekem kell reggel
voltak illennem, de hiába, egyetlen szállítván sem tudtam elenni. Ha a házak közt jártak a belvárosban, az ablakon benézve ünnepet láttok, gyertyákat, melegen mosolyt. Honnan éljök, ott az ablakon csak kifejé lehetett nézni, mert magasan voltak, és kívülről rácsosszáltak rájuk. Tavaly karácsonyra kettőszeres kaptam, meg őrbatütést, megkérdeztem, hogy kaphatunk be egy darab korbász. Ó, igen, a nőkot ügyeltek a rendre. Vigyáztak rá, hogy ne kérdezzünk fel sem. Aztán nyáron 18 éves lettem. Kitettek a kapun, kint álltam a rástulatán. Kint a város szélén aludtam, de most szüve van, és még oda is visszamérnék. Melbenbe elfütöttem, csak hogy különös a világ. Eddig kiszedni nem lehetett, most pedig visszamenni tilos. Kivannak és azt mondják, karácsony az az utcán vagy ahol akarsz. Nem akarsz kifált lenni? Látszik rajtad, te is fázol. Hát még csak azt kéne. Az kedvemben feltárnyújtja ezt az egész világot. Van a papucsot megtetszett. Olyan hatalmas, hogy jó lesz játékből csinálni kell adnak. Várj meg, az a nagymama papucsa. Semmi más emlékem nincs rólam. Jászolában szerető oltalma volt. Szűz Mária betakarta, József gonddal őrizte. Hidegében, hogy ne fázzék, tökör szamár lehelte. Hazafelé tartasz félve, nem vár otthon szent család. Karácsony este, a szél nevetve kíván ma boldog éjszakát. Azt mondtam neked reggel, hogy csak akkor már, ha ezért az eladtad az összeset. Ráadásul még a papucsodat is elvesztetted. Te akarod visszatérre, és amíg el nem adtad az összeset, házunknak még a tájékát is kerüld el. De hisz mondtam, hogy egy fiú elszaladt meg. Hát akkor szaladj utána, vagy csinálj azt, amit akarsz. Neked akkor lesz karácsonyod, ha eladtad az összeset. Ilyen későn már senki sem jár az utcában. Reggel én biztos nem találok egyetlen embert sem. Megijesztett kislányod, hogy mit kell mondani? Kezét csókol a miértem, bácsi. A jó Isten áldjon meg a sok játékért, amit küldött karácsonyra nekem is. Jól van, és különösen viselkedj, ne piszkáld az orrodat, ha kérdeznek, szépen válaszolj, a vacsoránál használd a szalvétát, már a ruhába töröld a kezét,
És ezzel ma én is jutott mandulás ütemény, mert azt tavaly olyan jó volt. Ide hallgass, kislányom! Tudod, hogy ezt az egyet nem bírom elviselni, amikor nem várom meg, hogy befejezem a mondatot? Tehát ne öbhábot rold a kezed, a vacsor után pedig szépen odorúz a zongora mellé, és eljátszod a bácséknek, hogy de én utálok zongorázni, és nem fogok eljátszani semmit. Már megint kezded? Vedd tudomásul, hogyha ilyen utálatosan viselkedsz, már is megyünk haza. Megértetted? Asszonyom, megyen tőlemes katujai fát. Te kis ágról szakad, hát te meg honnétért kerültél elő? Nézd, mama, hisz ez mezitláv járkál. Felfázik a lábad, aztán majd betudnak az ágyba, meglátod. Elveszett a papucsom, és a papa nem enged haza, amíg nem találok egy embert, aki megbeszél a gyufát. No, vegyenek már csak egyet számát. Elindí még te, hozzá menjünk a lányomhoz. Ki tudja, milyen betegségeket hordozol. De én nem vagyok beteg, hát igazán nem akarnak menni. Menj innen, nem hallod? Az ilyen kis koldusokat össze kéne gyűjteni a rendőröknek, és bezárni őket, hogy ne zavarják a becsületes emberek csodának. Sötét az éj, és kihalt a város. Csak a szél süvít az utcán. Melegre, fényre vágyik a szíved. Nyújts meg egy gyufát, kislány! Nem szabad meggyújtanom. Otthon nagyon megvennének érted. Nyújts meg egy gyufát, kislány! Hát jó, de csak azért, mert másképp talán meghalnék. Egy egész sűrűt liba, ilyet még sose láttam. Sötét az ég, és kihalt a város, csak a szél süvít az utcán. Melegre, fényre vágyik a szíved. Nyújts még egy gyufát, kislány! Gondoljátok, hogy a liba valóságos volt, s most talán az enyém lehet? Egy igazi karácsonyfa, várjatok meg, ne tűnjetek el, szeretnék én is közétek állni. Istenem, már csak 200 gyufa maradt. Mit csináljak? Soha sem merek többé hazamenni. Gyújts még egy gyufát, kislány! Nagymama, nagymama, vigyél magaddal! Itt lenne földön csak perés kapok, amióta elhagytál bennünket. Ne hagyd most is magamra! Mit csinálják? Minden szép és jó eltűnik, amikor egy gyufa kialszik. Nagymama is elhagyott évekkel ezelőtt, és én magamra maradtam. Akkor az öreg pap azt mondta, hogy örülje, mert ő már fönn van a mennyországban, majd egyszer, majd újra találkozunk, és akkor többé sosem válunk el. De most ő is eltűnt, mint a jubasült és a fejlőfa. Betlehem kis falucskában, karácsonykor egy fél tájban, fiú Isten ember lett, mint kisgyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, ki pólyámat akarta, befektette jászolba. Az angyalok fönn az égben, mennyei nagy fényességben, hirdették az éneket, dicsőség az Istennek. Nem vesztek gyufát? Már csak egyetlen szárat tudok eladni. Nincs pénzünk, szegények vagyunk. A fiamnak egy kis melegre volna szüksége. Egyetlen apró tűzlábra. Ha ezt is meggyújtom, semmi sem marad. Otthon nagyon ki fogok kapni. Egész este szállást kerestünk, de sehol sem fogadtak be minket. Nézd meg a kisfiamat. Tudod, nemrég született, és nagyon félek, hogy megfázik. Nagymama, várj meg! Várj, ne siess sehova. Tudod, a nagyma már minket küldött, hogyha akarod, magunkkal vigyünk. Már régóta vár téged, s mi is vár minden miatt. Látod, a fiam rád nevet, köszöni a meleget, amit adtál neki. Igazán magatokkal visztek? Igazán. Úgy látom, hogy soha nem jövünk. Ideje indul. Ideg reggelen aztán keresni kezdték a kis gyufaáruslányt. A boltozott nagy kabátot és leégett gyufaszálakat találták meg. Nem tudta senki, hogy milyen fényesség vette őt körül, amikor Máriával és Józseffel együtt elhagyta ezt a világot. Most elkinyílt egy szép rózsavirág.
Elkerülted már a 60 évet, a lelked gyakran tűnt időkbe téved. A dolgaidban tartod még a rendet, de egyre inkább áhítod a csendet. Már nem vágysz rangot, címet, hatalmat, és nem mész fejjel valamennyi falnak, már tiszteled az évgyűrűt a fában, és hinni tudsz a mások igazában. Már reméled, hogy nem hiába éltél. Mit szóval mondtál, vagy tettel beszéltél, nem maradt hang, semmibe kiáltó. Ha nem is lettél irányjelző zászló, a magad helyén álltál rendületlen. Szélben, viharban, ködben, szürkületben, s mint kapuvállván őrizted a házat, és voltál tűrés, és lettél alázat. A tieinek maradtál a béke, a nyitott ajtó biztos menedéke. Ha elkerülted már a 60 évet, már nem hiszed, hogy adósod az élet. Csak azt érzed, hogy tiéd az adósság, mert kevés volt a salakmentes jóság, a mindent adó, semmit visszaváró, a minden próbát derekasan álló, mert sosem számol, szüntelen csak árat, örök fölény és örökös alázat. Ha elkerülted már a 60 évet, és mindezt beláttad, és mindezt megélted, és be tudsz állni a legszürkébb helyre, már te lehetsz a sorsod fejedelme. Éva elvadik a fejőfácska, elvadik a fejőfácska, odakint az erdőn, ragyogó lesz a ruhája, ha az ünnep eljön. Csillag röppel a hegyre, gyertyalárja lobban, dallal várják is örömmel, boldog otthonokban. Legszebb elva mégis az, hogy mindenki szívébe, költözzék be Szent Karácsony ünnepén a béke. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer négy gyertya, olyan nagy csend volt körülöttük, hogy tisztán lehetett érteni, amit egymással beszélgettek. Azt mondta az első. Én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy vékonyan füstölő kalóz emlékeztetett a hajdal fényesen tündöklő lángra. A második azt mondta. Én vagyok a híd. Sajnos az emberek fölöslegesnek tartanak. Nincs értelme tovább égnem. A következő pillanatban egy egyre fuvallat kioltotta a lángot. Szomorúan így szólt a harmadik gyertya. Én a szeretet vagyok. Nincs már erőm tovább égni. Az emberek nem szóltak velem. Semmibe veszik, hogy milyen nagy szükségük van rá. Ezzel ki is aludt. Hirtelen belépett egy gyermek. Mikor meglátta a három kiadó gyertyát, sírva fakadt. De hát itt mi történt, hiszen nektek égnetek kéne mindenekként. Sose félj, amíg nekem van lángom, újra mentőben csúkanat a vigyeltet. Én vagyok az emlény. A gyermek szemed felragyogott, megragadta a végén a gyertyát, s lángjával új életre keltette a tűzőt. Áld meg, Uram Isten, a sírót, a kírőt. Adj egy karácsonyfát, egy elegigérőt. Minden tűlevelét rakd meg ezer jóval, mozsolával, fánkkal, mannával, dióval. Minden ágabogát tetejesen rakd meg, a kalácsot, kolbászt, sonkát se tagad meg.
aggass pármillió ördöngét is rája, meg vagy száz magazin kiszobán találja. Aggass valamit rá kicsinek és nagynak, subát a szegénynek, szívet a gazdagnak. Gyűjts alá a népnek apraját és nagyját, aztán Uram Isten, rázd meg azt a nagy fát. Hogy az élet a rombolásnál több legyen, adj esélyt, hogy a szívedben az angyalok lélegezze le. Kívánd azt, hogy a holnap jobb legyen, szép karácsonyt mindenkinek, egy mosolyt, amelyben hinni lehet, kívánj még nekem. Kívánd azt, hogy a holnap jobb legyen, szép karácsony mindenkinek, egy mosolyt, amelyben hinni lehet, kívánok nekem. Kérlek, ne szólj, minket te tudod, mi megintél, a szeretet és az otthon melegek, fontosan mindennél. Kérlek, adj esélyt, ezt érték az élet, a gondolásnál több kell minden. Hát adj esélyt, hogy a szívedben az angyalom vélegezzenek. Adj esélyt, hogy az élet a rombolásnál több legyen, adj esélyt, hogy a szívedben az angyalok lélegezzenek. Kívánd azt, hogy a holnap jobb legyen, szép karácsonyt mindenkinek, egy mosolyt, amelyben hinni lehet, kívánj én nekem. Kívánd azt, hogy a holnap jobb legyen, szép karácsonyt mindenkinek, egy mosolyt, amelyben hinni lehet,